Üdvözöllök a YouTube csatornámon. Riasztókkal és kamerákkal foglalkozunk, mint mindig. Most az éjjellátó kameráknak az újabb generációjáról fogunk beszélni, amelyek sötétben is képesek színes képet adni. Mivel tudnak többet ezek a kamerák? Az agyunk a színeket és a formákat egyszerre azonosítja, ezért, hogyha egy fekete-fehér tartományban lévő éjszakai infraképet látunk, akkor elveszítjük a mélységérzetet benne, és mivel nincsenek benne színek, nem kapunk elég részletes információt, ezért csak alakukat látunk, de azt már nem tudjuk pontosan beazonosítani, hogy milyen színű ruha van rajta, az arca sem. Egyszerűen az agyunk úgy működik, hogy színekből sokkal több információt kódol be, mint egy színes éjjellátó, mint egy normál infrás éjjellátó kamera. Hozzátéve azt is, hogy a normál infrás kameráknak is megvan a jogosultsága mai napig. Nagyon sok területen ezeknek a kamerák használata javasolt, de mi most az újabb generációról fogunk beszélni, amelyik színesen látnak éjszaka is. Majdnem minden kameragyártó gyárt már ilyen technológiát, mindegyik természetesen máshogy nevezte el, de mi most tehát a világ legnagyobb 3 kameragyártója példáján fogjuk majd bemutatni ezeket a tulajdonságokat. Az egyik az a Dahua, amelyik a Full Color néven forgalmaz ezeket a kamerákat, a másik az Uniview, ők náluk Color Hunternek hívják ezt a technológiát, és a Hikvision pedig a ColorView nevet adta ennek a technológiának. Nézzük meg, hogy külsőben miben másak ezek a kamerák, mint a társaik. Annyit látunk, hogy a kameránál, a kamera az objektív alatt van 2 fehér LED. Ezek a ledek, ezek meleg fehér fényt adnak, tehát hogyha éjszaka működésbe lépnek, nem zavaróak, nem olyan, mint a hideg fehér fény. Tehát mondjuk, hogyha egy éjszakai vezetés közben ér minket ez a fény, akkor nem fog vakítani. Tehát mondjuk beléptető pontokon lehet alkalmazni többek között. Másrészt egy sokkal komolyabb processzor dolgozik ezekben a kamerákban, amik a videójeleket dolgozzák föl. Általában nagy felbontású kamerákról beszélünk, 4 megapixelnél kezdődik ezeknek a kameráknak a felbontása. A processzorban van egy algoritmus, ami segít kiszűrni a képek zajait, segít tisztítani a képet, és mellette akár a mesterséges intelligencia funkcióival is felruházzák ezeket a kamerákat. Mutatok is egy kamerát, hogy néz ki. Ez egy színesen látó, éjjellátó kamera. Annyit láttunk itt is, hogy az objektív alatt megtalálható a fehér ledek, itt elrejtve, azok kapcsolnak be, és azok fognak majd meleg fehér fényt sugározni a kamerának, hogy éjszaka és színesben tudjon látni. Lehet kapni ugye dómkamerába is ezeket, melyik felhasználásnak melyik felel meg. És most nézzük meg azt egy gyakorlati példa segítségével, hogy mi a különbség a kamerák között. A legalsó képen ott egy normális kamera van, amiben nincsen infravető. Látjuk, illetve nem látjuk, hogy mi történik a szobában. Abszolút nincs semmi információ, látjuk, hogy valami változás történt, de azonosíthatatlan. Fönt a fekete-fehér képen egy infravetős kamera dolgozik. Itt látjuk azt, hogy látjuk a tárgyakat, látjuk az alakot, látjuk, hogy ez egy férfi, nagyjából egy idősebb férfi van a felvételen. Mellette a baloldali képen a Uniview Color Hunter technológiájával látjuk azt, hogy látjuk a színeket, látjuk azt, hogy milyen ruhában van. Itt még azt is látjuk, hogy szakállas, a másik képen talán még az se kivehető, tehát sokkal részletgazdagabb képet kapunk, és ez alapján már akár tudnánk azonosítani azt is, hogy ki van a felvételem. Azt hiszem nem kell magyarázni, hogy miért jobb ez a technológia. Most azt látjuk, hogy milyen felbontással, milyen színhűséggel dolgozik egy ilyen éjjellátó kamera. A mostani képen azt látjuk, hogy igazából, hogy mi a különbség, és miért jobb egy színesben is éjjellátó kamera. Nézzük meg a fekete-fehér felvételen, nem vehető ki annyira az arc. Itt kivehető az arc is, illetve a ruha is, milyen színű ruha van az elkövetőn.
majdnem, hogy mintha nappali képet néznénk. Amikor a kamera érzékel, fölkapcsolja a fehérfényt, és egy sötét üzlethelyiségben, anélkül, hogy működne bármilyen más megvilágítás, színesbe fogunk látni. Mutatok még pár példát, ez is szintén egy boltba készült, ez a felvétel, jobb oldali az éjjellátó, színesen éjjellátó kamera. Itt egy nagyon fontos különbség a két kamera között, nézzük meg. A baloldali képen egy infravetővel dolgozó éjjellátó kamerát látunk, illetve annak a képét, jobb oldalon pedig ugyanazt az éjszakai képet látjuk egy Hikvisionnek a Color View technológián keresztül. A bal oldalon lehet látni, hogy az infrafénye hogy vetődik vissza a tárgyakról, tehát hogy vetődik vissza a növényzetről, ezáltal mennyivel előteljesebben látszik a növényzet, és a háttérből szinte nem látunk semmit a visszaverődő infra miatt. Be tudjuk azonosítani, hogy valami történik, tehát erre tökéletes a kamera, viszont nincs információnk. A bal oldali képen nézzük, és ott meg kéne satszolni az autó színét, ott szerintem mondhatnánk szürkétől feketéig, kékig bármit, de hogyha jobb oldali képen nézzük, akkor itt látjuk azt is éjszaka, hogy ez egy piros színű autó, látjuk rajta a feliratot, látjuk az elkövető ruházatát, hogy milyen színű, hogy néz ki, sokkal több információt hordoz szintén, azt hiszem abszolút érthető, hogy miért. A következő felvételen egy parkolóba látunk megint felvételt. Baloldali képen sem az autók színét nem tudjuk, sem pedig a rendszámtáblát. A rendszámtábláról az infrasugár visszaverődik, és ezáltal igazából feldolgozhatatlan lesz. Még ugye, mivel a jobboldali kamera nem használ infrát, csak színesen lát, ezért látjuk a rendszám színét, látjuk hogyha ezt kinagyítjuk, látjuk a rendszám karaktereit, és azt is látjuk, hogy a baloldali autó az szürkés-kék, mondjuk a jobboldali kép meg egy bordós, pirosos autó. A baloldali képről ezt nem tudom elképzelni, hogy valaki meg tudná satszolni, hogy milyen színűek. Látjuk, hogy fölkapcsolódott a lámpra, bal oldalon nem tudjuk leolvasni a rendszámot, a jobb oldalon pedig annak ellenére, hogy az autó fénye felénk irányul, ugyanúgy olvasható marad a rendszám. Beszéljünk azokról az analitikai képességekről, amik ezekben a kamerákban megtalálhatóak. Nem mindegyikben, van amelyikben csak a téves riasztásszűrés van, de vannak egész komoly kamerák, egész komoly analitikai funkciókkal. Nézzünk ezekre egy pár példát. Számomra a legfontosabb analitikai funkció, ami már az alapkamerákban is benne van, a téves riasztás szűrés. Tehát, hogyha területvédelemre használjuk a kamerákat, akkor be tudjuk állítani, hogy mire riasszon, mire ne riasszon. Tehát mondjuk, hogyha ez otthon lenne az én kertemben, ez a kamera, akkor kapnék riasztást az emberekről, kaphatok riasztást akár autókról, hogyha bejöttek a kertbe. Ez egy parkolóházba, ahol szükséges az, hogy külön figyelmet kapjanak a gépjárművek, ez egy nagyon fontos funkció, viszont nem fogunk kapni riasztást arról, hogy átszalad a kerten a macska, hullanak a levelek, mozognak a növények a szélben, csak arról, ha ember, csak arról, ha gépjármű az, amit a beállításoknál megjelöltünk, hogy riasztást, illetve felvételt kapjunk tőle. Arcdetektálás. Képesek a kamerák arcot detektálni, akár úgy, hogy arcfelismerési funkció van benne, ami még pluszban megerősíti azt, hogy egy embert lát, vagy egészen részletesen is meg tudja mondani, hogy tehát arcra is tudunk akár keresni. Emberszámlálás, ez is egy nagyon fontos funkció, ez akár szórakozóhelyeken, akár üzletekben, főleg ugye a Covid alatt is erre szükség is volt, ez egy nagyon hasznos funkció. És mindezt úgy, hogy a kamerák azok éjszaka is színes képet adnak. Nézzük meg itt, hogy itt egy területvédelemről van, a területvédelemről beszélünk, embert azonosít a kamera, tehát látszik, hogy bejelölte pirossal, ami azt jelenti, hogy annak ellenére, hogy nem a megszokott módon két lábon járva közlekedik, hanem próbál észrevétlen maradni, az analitika kiszúrta, hogy ez egy ember, és elindította a felvételt, és ezzel egy időben, hogyha úgy programozunk, akkor a riasztás is megérkezik. És végigköveti ugye a folyamatot. Szintén emberszámlálást látunk a gyakorlatban,
És itt egy nagyon fontos funkció az arcfelismerés. Ö, nem csak azt ismeri föl, hogy ez egy arc, hanem ott jobb oldalon lehetne látni egy picit jobban. Azt mutatja, hogy ez egy férfi, jó kedve van, nem használ szemüveget, nagyjából az életkorát fiatal, idős, öreg, középkorú be tudja azonosítani. Persze vannak tévedési lehetőségek benne, ezért ezt százalékosan szoktuk meghatározni, hogy a 80-90 százalékos pontossággal tudja eltalálni például a kort. Ez nagyon sok mindentől függ, hogy van felszerelve a kamera, milyen fényviszonyok vannak, milyen algoritmus fut benne, de egész használható adatokat tudunk kinyerni, és ebbe az a nagyon elképesztő, hogy ezek a kamerák egy másodperc alatt akár 90-100 embert így tudnak azonosítani metaadat alapján, és akár azt is megállapítják, hogy jókedve van, vagy éppen milyen ruházat van rajta, használ-e kiegészítőket, szemüveget, szakálla-e, maszk detektálásra képes, védős is a használat detektálásra képes, és még van benne nagyon-nagyon sok funkció, akár olyanok is, hogy telefonál-e, rágyújtott-e az ember, van-e rajta védő ruházat, láthatósági mellény, nagyon sok mindent tudnak már ezek a komolyabb kamerák. Most példákat mutatok, hogy milyen területeken érdemes ezeket a kamerákat használni. Reptéreken, bevásárlóközpontokban, ahol mindig fontos, hogy éjszaka és rossz fényviszonyok mellett is részletgazdag képet kapjunk, benzinkutaknál, ahol fontos az, hogy látszódjon a rendszám, látszódjon a gépjárműnek a színe, hogy beazonosítható legyen későbbiekben. Sportpályákon, ahogy nagy területet figyelünk, és akár a késői órákban is, vagy rosszabb fényviszonyok mellett is nyitva van a sportpálya, és bejárnak a sportolók. Nagyon részletgazdag és precíz felvételeket tudunk ezekkel a kamerákkal nyerni. Jogos kérdés, hogy ezeket a tulajdonságokat mennyiért tudjuk megkapni. Én azt gondolom, hogy egy belépő szinten, egy belépő normál kamerarendszer, ami infrás éjjellátó, és akár egy ilyen Color Hunter éjjellátó kamera, nincs túl nagy különbség. Ha azt vesszük, hogy ezért mit kapunk pluszba, az egy abszolút elhanyagolható tényező, de nézzük, hogy például mit is kapunk. Ha ez föl van szerelve, ez a kamera mondjuk a kertünkbe, akkor amikor belép egy személy, akkor fölkapcsolódik benne ugye a fehér fény. Ez beállítások kérdése, akár hogyha olyan utcai világítás van, akkor erre nincs is szükség, de hogyha nem az utcára tesszük, hanem bentre, akkor ahogy fölkapcsolt a fehér fény, ez egy elrettentő funkció is, hiszen az elkövető az föl fogja kapni a fejét arra, hogy mi világította meg, ezért már van egy feldolgozható kép akár az arcáról, de mindenképpen én azt gondolom, hogy egy elkövető, hogyha rákapcsolják a lámpát, akkor ő nem fog azon gondolkodni, hogy most ez pontosan mi történhetett, hanem minden kockázatot kerülve el fogja hagyni a helyszínt. Én amire használom ezt a kamerát, az szintén a kertben arra, hogy ha ember alakot vesz észre, akkor fölkapcsolja a fehérfényt, ezzel olyan, mintha lenne egy plusz mozgásérzékelős lámpám, azzal a különbsége, hogy nincsenek téves riasztások, tehát nem fog máskor fölkapcsolni, csak hogyha tényleg valóban egy személy jött be a kertbe, vagy akár én jövök haza, vagy megyek el, akkor van egy plusz világításom, viszont se a kutyákra, se a macskára és a növények mozgására nem fog fölkapcsolni, és hogy az analitikában úgy állítom be a területet, akkor akár a szomszédra se fog fölkapcsolni, aki a járdán elmegy, hanem csak a kerítésen belüli mozgásokra lesz majd figyelmes. Ezek a kamerák kaphatóak egyszerűbb okos kamera szinten is, belépő szinten, amik még tudásban nagyon sokat nyújtanak, tehát alapfunkció ugye a téves riasztás szűrés,
és van benne olyan is, aki megismeri, tehát megismertethetőek vele a családtagok, és még akkor sem fog küldeni riasztást, hogyha egy családtag érkezik haza este, mert a kamera érzékeli, hogy őt már az adatbázisba elmentettük, viszont hogyha idegen érkezik, akkor fog riasztást küldeni, erről majd külön videó fog készülni. Ezeknek a kameráknak az ára, amik ilyen okos kamerák, ezek ilyen 15 000 és 60 000 forint között mozognak. Minél jobban megyünk föl árba, annál magasabb tudással rendelkeznek, nagyobb felbontással akár, jobb képminőséggel, lekövetik akár a mozgást, tehát ez a kamera valakit meglát, akkor ráfordul, és végigköveti azt, ahogy megy előttünk, vagyis hát a kamera előtt a személy. Riasztást tudnak küldeni, kétirányú hangkommunikáció van benne, oda-vissza tudunk beszélni azzal, aki a kamera előtt áll. Ez nagyon sok helyen egy nagyon jó használható funkció. És akkor arról beszéltünk, hogy ezekhez a kamerákhoz nem kell ugye rögzítő, hanem önmagukba képesek ezt nyújtani. Biztonságtechnikai kamerákba pedig én magam is ezzel a 3 márkával dolgozok, megvan mindegyiknek az előnye, hogy miben másabb, mint a többi. Ez mindig az adott helyszíntől és a feladattól függ, hogy melyik kamerát válasszuk. Köszönöm, hogy megnézted ezt a videót. Hogyha bármi kérdésed lenne ezekkel a kamerákkal kapcsolatban, akkor akár itt alul a komment szekcióba megteheted, vagy az elérhetőségeimen, a honlapon keresztül, a riasztókötőjelkamera.hu honlapon keresztül, ott egyéb információkat is kapsz akár ezekről a termékekről. Szeretném megköszönni azoknak a feliratkozását, akik eddig megtették, köszönöm szépen. Ez egy jó visszajelzés arra, hogy érdemes ezt a munkát csinálni. Hogyha bármiről lenne kérdésetek technológiákról, biztonságtechnikáról, riasztókról, kamerákról, akkor nyugodtan a kommentek között írjátok meg, mindenképpen fogok rá válaszolni. Hogyha olyan kérdésetek van, amit akár egy videóval be tudok mutatni, akkor ezt meg fogom tenni. Egyébként a következő videókban fogunk még beszélni az analitikákról, a kamerarendszerekről, ugye a modernebb riasztórendszerekről és a mesterséges intelligenciának a szerepeiről a biztonságtechnikában, de várom én is az ötleteiteket. Köszönöm, hogy itt voltatok. Sziasztok!